Choc-en-bas-tout-toc. Això és Steven Fives. Tizenkettő voltam, édes apukámat elvesztettem, az volt a legnagyobb fájdalmam, és mindig jöttek utána a fájdalmak, jel bántottak. Nem fogadtak el, hosszú hajammal, nem fogadtak el, a különbség az volt, hogy én sok mindent tudtam, de nem fogadtak el, ez fájt nagyon csak. Sokan bántottak koriban engem, lefogtak öten, hosszú hajammat elveszítettem. És egy bögre pálinka volt nekem a fájdalmam súlya, mert akkor tudtam, hogy alkohol mérkezés nem lehet még nekem, de ettől kezdve változtott meg az életem. Mindig csak féltem és bántottak, refelre akartak vinni ezek az emberek, de nem hagyom magamat, én fejlődni akarok és cselekszek meg ez az életem. Amikor tudtam meg, hogy tesóm meghalt, és az nekem csak fájdalom volt az életemben. De 12 voltam és megtanultam az életben, hogy vannak fájdalmak, vannak könnyek, amik néha emulnak is csendben. Felállok és megmutatom, ki leszek. Nem szabad mindig szólni a fegyvernek, nem szabad mindig a fájdalomban élni, nem szabad mindig önmások szavainak hinni. Mindig csak fejlődnöm kell, mindig csak mondtam. Volt egy barátom, aki most is ott van, fent van a csillagok között is, vigyel rám a könnyeimmel, küzdködök minden pillanatban már. Ez a fájdalom a szívemben mindig ott marad, ott ragad, de felállok, megmutatom, ki vagyok, és mit tudok, és a szívem csak szörnyezett. Mindig tudtam, hogy szóltak a fegyverek, voltak akik bántottak, voltak akik aláztak, de felállok, megmutatom, ki vagyok, csak itt vagyok már régóta. Régen csak a fájdalomban takinom csak. Azt hittem, hogy az életem az lesz, hogy mindig csak bántatni fogtok ti, nem. Nem így van, nem így, de nem ez az élet. Nekem a zene mutatja a rímet, mutatja a szívemből a gondokat. Életemben mindig csak a nagyobb fájdalmak.